Sziasztok! A mai videóban egy olyan helyre viszünk benneteket, ahol az idő nem csak megállt, de mintha egyenesen visszafelé pörögne. Svájc északi részére megyünk, ahol a Rajna méltóságteljesen elhagyja a Bodeni tavat. Itt fekszik Stein am Rhein, egy alig 5000 fős kisváros, amit sokan Európa egyik legszebb középkori ékszerdobozának tartanak. Utunkat a Kircheburg melletti lépcsősoron kezdtük. Ez a helyszín azért is különleges, mert egy egykori római erőd alapjaira épült, és innen nyílik az egyik legjobb kilátás a kanyargó Rajnára, illetve az óváros vörös tetőire. Innen fentről látod át igazán a város szerkezetét és azt a nyugalmat, ami az egész környéket áthatja. Stein am Rhein neve szó szerint azt jelenti kő a Rajnánál. Ez arra utal, hogy itt a folyómedre stabilabb, kövesebb volt, ami lehetővé tette az egyik legfontosabb középkori Rajna híd megépítését. A város ebből gazdagodott meg. Minden árunak, ami a hídon áthaladt, vámot kellett fizetnie. Ez a pénz tette lehetővé a mai napig látható díszes épületek felhúzását. Ahogy leérsz a Macskaköves utcákra és beérsz a főtérre, a Rathausplatzra, érdemes megállnod egy pillanatra. Amit látsz, az Európa egyik legszebb és legjobb állapotban megmaradt középkori tere. A házak homlokzatát borító freskók nem egyszerű díszítések, minden ecsetvonásnak jelentése van. Történelmi eseményeket, bibliai jeleneteket, vagy épp a polgári jólétet hirdetik. A legrégebbi a Fehér Sas háza. A rajta látható képek nem csak díszek, hanem a korabeli morált és a lovagi erényeket hirdetik. Érdekesség, hogy a festmények között felismerhetőek Boccaccio Decameronjának jelenetei is, ami akkoriban elég merész választás volt. A főtéren álló városháza nem csak közigazgatási központ volt. A földszintjén régen nyitott árkádok voltak, ahol a vásárokat tartották. Itt ellenőrizték az áruk súlyát és minőségét. Ha megfigyeled a tetőszerkezetet, a jellegzetes lépcsőzetes oromzat a késő gótika egyik legszebb svájci példája. Bár Svájc semleges volt a második világháborúban, 1945. február 22-én egy szövetséges bombatámadás érte a várost. Az amerikai pilóták navigációs hiba miatt azt hitték, egy német város felett járnak. Szerencsére az óváros legszebb részei épségben maradtak, de 9 ember életét vesztette, és több épület megrongálódott. Ez az esemény mély nyomot hagyott a helyiek emlékezetében, és még jobban felértékelte a megmaradt örökség védelmét.
Ha Stein am Rheinban jártok, a Hohenklingen vár kötelező állomás. Mi is felmentünk, és bátran mondhatom, a 200 méterrel a város felett lévő magasságból elénk táruló panoráma minden lépcsőfokot megír. A vár története egészen a 11. századig nyúlik vissza, és az egyik legnagyobb különlegessége, hogy a történelem során szinte teljesen elkerülték a háborús pusztítások. A sziluettje, a falai és a tetőszerkezete nagyjából ma is úgy néz ki, mint a 13.-15. században. Régen ez volt a régió első vámvára a Rajnánál, később pedig a zürichi védelmi hálózat fontos láncszeme. A tornyából figyelték a környéket, és tűz vagy ellenség esetén fényjelekkel riasztották a szomszédos várakat. Érdemes benézni a lovagterembe és a belső udvarra is, ahol szinte harapni lehet a középkori hangulatot. Ma már egy modern étterem is működik a falai között, de a vár nagy része szabadon és ingyenesen látogatható, sőt, a 2007-es felújítás óta még akadálymentesített lift is segíti a közlekedést a történelmi falak között.
Ha kedvet kaptál egy látogatáshoz, egy praktikus tipp. A legjobb, ha az óvároson kívül nagy parkolók egyikében állsz meg, mivel a városközpont sétálóövezet. Ha megéheztél, ülj be a Rajna parti teraszok egyikére, és kóstold meg a régió híres borait. Stein am Rhein nem akar többnek látszani, mint ami. Egy méltóságteljes időkapszula, ahol a történelem minden sarkon szembe jön veled. Szállj rá időt, ha itt jársz, és hagyd, hogy a Rajna közelsége téged is lelassítson. Köszönöm, hogy velünk tartottál ebben az időutazásban itt Stein am Rheinban. Remélem neked is annyira tetszett ez a középkori ékszerdoboz, mint nekünk. Ha kedvet kaptál a látogatáshoz, vagy van kedvenc svájci titkos helyed, írd meg lent a kommentek között. Ha nem szeretnél lemaradni a következő kalandokról, akkor nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornára. A csengőt is kapcsold be, hogy azonnal értesülj az új videókról. Találkozunk a következő úti célnál. Sziasztok!